a mai videó az egy rendhagyó videó lesz, ugyanis ezt a videót, vagyis ilyen beköszönős első ilyen videót már az új csatornámra fogom feltölteni, a D0V1D vlog nevezetű csatornára, ami ugyebár az én, vagy D0V1D nevű csatornának a másodlagos csatornája, ugyanis azért hoztam létre ezt a csatornát, hogy a vlogokat ketté tudjam szedni, a gameplayeket ne kelljen egy csatornára meg a vlogokat összekeverni, ugyanis ugyebár sajnos a fő csatornámon előfordult többször is, hogy a vlogokat meg a gameplayeket összekevertem, úgyhogy ezentúl már ezek az ilyesmiféle vlog videók, amit most láttok, hogy most ezt a videót is, ahogy te nézitek, ezek a vlogféle vlog videók, például biciklizős, GoPro-s vagy bármilyen akciókamerás vlog, ilyen kikbeszélős vlog, meg ilyenek, stb. De viszont az unboxinglós videók azok maradnak az eredeti csatornán, ugyanis az mégiscsak egy fő csatorna, és mégis ugye ugyebár arra is kell néha videót tenni, és ugye unboxing van, akkor azt mindenképp a fő csatornán fogjátok meglátni. Viszont a review-okat úgy terveztem, hogy vagy a fő csatornán fogom létrehozni, vagy ezen a vlog csatornán fogjátok meglátni, de én szerintem ezt majd döntsétek el ti, kirakok majd egy szavazást az új csatornára, viszont hogyha a szavazás az nem fog megtörténni, senki nem szavaz, akkor én magam fogok dönteni az unboxing videók sorsáról, hogy hova fognak kerülni. Na de, remélem tetszett nektek amúgy ez a kis film az elejébe. Ezentúl már a ilyen vlog videókat már az új csatornámon csak is ilyen bekezdésekkel fogjátok látni. Persze most is ugye 24 FPS-es a 4K-s videófelvétel, ugyanis ez lesz ugye a kisfilm miatt csináltam, amit az első videónak terveztem erre a másodlagos csatornára. De viszont nem 4K 24 FPS-esek lesznek a videók, hanem 4K 60 FPS-esek, azért a simaság, meg a gyorsaság azért meglegyen, és én szerintem a 4K 60 FPS-es videófelvételek szerintem tökéletesek lesznek erre a csatornára. Úgyhogy lesz bármilyen akciókamerás vlog, ilyesmi vlog, biciklizős vlog, vagy bármilyen vlog, azt ilyen formában fogjátok látni. Most nem ilyen formában, hanem 4K 60 FPS-be, úgyhogy ez azért 4K 24, mint ahogy az előbb is elmondtam, mert kisfilm miatt ilyen a felbontás, de a továbbiakban már csak 4K 60 FPS lesz a felbontás. Szóval ezt a kisfilmes első videót a másodlagos csatornámra befejeztem. Ha tetszett ez a vlog videó, akkor iratkozzatok fel erre a csatornára, és hogyha tetszett is, akkor dobjatok egy lájkot rá, de ezek a műveletek természetesen nem kötelezőek, de szeretnétek tovább ilyen vlogokat látni, meg bármilyen biciklis vlogokat, vagy sima ilyen vlogokat, egyelőre GoPro-s vagy akciókamerás fog nem lesz, mivel jelenleg nincs akciókamerám. Na de, ennyi lettem volna mára, köszönöm a figyelmeteket, sziasztok!